Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit továbbra is még erről a rendkívül kedvesen szeles és hideg napról. Itt van velünk Csabi néni, betakarva, kedveskéim mondta előbb. A mai adásban két nagyon remek szedán autó lesz itt velünk. Hűl? Megy lejjebb a pályaütésig lesz? Ez jó hír. Az egyik a modern világot fogja képviselni, ami ugye egy Alfa Giulia, a másik pedig egy picit régebbi, de nagy kedvencünk, az egy Mazda 6-os MPS. Már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Először talán Csabihoz fordulok, mert a Mazdával fogunk kezdeni, amiről egyébként, mikor Japánban voltam, azt tartják még a japánok is, hogy a összkerék meghajtású turbós autók közül miért csak a Mitsubishi Lancer meg a Subaru Impreza lett a híres, hiszen ezek közel szériában is azokhoz hasonlóak, ugye 260 lóerős autók, mégis egy picit ilyen mostoha gyerekként kezelt ebben a világban, de mi tudom, hogy nagyon szeretjük, nem mai csirke, de ahogy beállt vele a tulaj, már akkor éreztem, hogy vannak vele problémák, főleg az illatából adódóan, és itt pozitív problémákra utalok. Mit kell tudni róla, Csabi? Igen, hát valószínűleg azért, mert ugye ebben nem volt versenyautó, úgyhogy lehet mondjuk ez szerintem jelentős különbség, de itt konkrét példánynál egy kicsit azért a hóna alá van nyúlva, lehet mondani, mert a motorban volt egy műszaki meghibásodás, és hát akkor már újra kellett építeni, és akkor egy picit optimalizálták, úgyhogy más turbó van rajta, meg máshol került a töltőlevegőhűtő, hogy jobban működjön, meg még néhány apróság változott rajta, és így most a 350 lóerő, 500 Newton, amit tud az autó. Szinterkuplung van az autóban, úgyhogy majd az indulásnál meg a váltáskor figyelni kell rá. Egyébként meg a gazdia nagyon szereti az autót, és próbálta úgy beállítani, hogy élmény legyen vezetni, úgyhogy tényleg nagy odafigyeléssel, ahogy mesélte, próbált az autó magasságával, kerékdőléssel, azzal futóműbeállításokkal sokat játszani, hogy tényleg egy élmény autó legyen. Hát majd mindjárt meglátjuk, hogy sikerült. Ha valakinek feltűnt az, hogy mindkét autó jár, az azért van, mert ennyire rohadt hideg van, hogy járatjuk őket. Nagyon kellemesen fűt egy kicsit. Egyébként gumi ügyben, kérlek szépen, Goodyear van rajta, igen, ezt mindig mostanában elmondjuk. Eagle F1. Eagle F1. János, mentünk már korábban 6-os MPS-sel, és meg is néztem, hogy 49.255, ami önmagában nem egy rossz idő. Te hogy várod ezt a kört? Mondanám, hogy emlékszem rá, hogy az milyen rossz, de valószínűleg ez egy jó régi menés volt. És ugye én nagyon szerettem mindig, nem csak a 6-os MPS-t, hanem a 3-as MPS-t is. Ugye tök jó erős volt, hát ezek szerint ez még erősebb lesz jóval. Ugye itt nagy segítség, hogy 5-kerekes, ugye a Mazda 3 csak első. Remélem, hogy jó lesz, meg jó élmény lesz, mert ezek azért még... Tudod, ezt a előző adásban mondtuk a Zoom életéről, és ugye ez az a Mazda, aminél még volt. Nagyon erősen emlegették annól ugye a bemutatóján, hogy a Zoom így, Zoom úgy, hát reméljük, hogy ebből még maradt valami. Akkor játszátok le, hogy ki kezdi. Igen, még annyi van, hogy 3005 és 6000 között megy úgy jobban, mert azt mondta Tula, hogy alatta még nem, fölötte már nem, mondtam, hogy akkor épített egy Mazda Hondát. Végül is gyakorlatilag. János, ki legyen? Menjen, mert nagyon fázik, ide látom. Fázós úriember. Állandó nézőink közül már biztosan többen felhúzták a szemöldöküket, hogy Mazda 6 MPS már biztosan volt nálunk, és hát nem is tévednek. Azonban most a japán autó rajongó tulaj egy évek óta szépülő példányt hozott el nekünk, amiről azért természetesen kiderült, hogy nem széria. Valamiért minden MPS tulajban benne van a vágy, hogy ezt a 2,3 literes benzinmotort csak meg kéne valahogy húzni egy kicsit, hiszen a szériában kínált körülbelül 260 lóerő nem elég nekik. És valljuk be őszintén, ez a motor arról is híres, hogy van benne tuning potenciál.
A mostani 2006-os modell erőforrásában már kovácsolt belső dobog, Kinugava turbófeltöltővel, más hajtókarokkal, hybrid power intercoolerrel és természetesen másik leömlővel és újabb sportos kipufogó rendszerrel. A körülbelül 350 lóerős teljesítményhez erősebb motortartó bakokat is kapott, de talán még ennél is fontosabb a módosított BP Racing futómű, amelynek segítségével nem csak a magasság és a keménység, de még a kerékdőlés is állítható. A Sinterkupplung tárcsa extra, illetve az egytömegű lendkerék is, de valószínűleg ez lesz az autó leggyengébb pontja. Természetesen marad az összkerékhajtás, ami körülbelül 500 Nm nyomatékhoz már elvárt is. Az autó 1650 kg, ami saját korában nem volt extra könnyű, de a mai sportautókhoz képest már nem is olyan rossz. A fék csak egy sportosabb betéttel lett több, míg az abroncs egy Goodyear Eagle F1 Supersport. Nézzük a tényleg szépen és okosan megépített autó vajon mire képes a többihez képest. Nem torpant volna bele, jó lett volna. Igen. Így nem volt annyira jó. Hopp. Oh. Kicsit elúszott. Az jó kép lesz szemből. Ott is van, mint egy picit megakadt volna. Igen, én is azt néztem, hogy a váltásnál igen, de utána meg arrébb megy. Ez valószínűleg az lehet, hogy mondom a tulaj, hogy 3005 alatt, amíg nincs turbonyomás, addig nem a legerősebb, viszont utána meg nagyon. Lehet, hogy éppen érdemes fenntartani. Odébb áll. 103 azért az átmeneti jóval jobb, mint a múltkori forgatás, igen. De múlt héten 96 meg 97-eket néztünk. Kicsit talán az egymásból évelő kanyarokban szenvedésnek tűnik. És onnan meg úgy kilő, mint a... Onnan kilő, most jobb lett a váltás, vagy most jobb lett a kilövés. Szerintem aláváltott nagyon. Hoppá! És már befele csúszott a sikámba. Csabánk játszik a hátuljával. Próbálkozik. Igen. Gondolom itt is gumihőmérséklet problémái vannak még. Mondjuk üzemanyagot kap a kocsi, az látszik. Szép feketét lehel. Na halljuk. Az első kör ideje 49,494 ezred másodperc, az összidő 1 perc 33,804 ezred másodperc. A korábbi MPS-hez képest 2,5 tizede lemaradása egy körön. De szerintem ebbe azért mondjuk, hogy voltak hibák. Meg szerintem az is tuningolt volt, tehát én még széria MPS nem láttam. Igen. Igen, de az olyan rég volt, hogy nem találok neki kétkörös idejét egyébként, úgyhogy az valószínűleg az, hogy még akkor nem volt két körünk. Na, bemelegettél? Hát, igen. Na halljuk, mert az időeredmény az egyébként nem rossz, de 2,5 tizeddel lassabb, mint a korábbi MPS. Azért látjuk, hogy voltak problémák, megcsúszások. Igen, a váltóval küzdöttem, az nem, már a rajtnál se volt jó, aztán utána is így lábbal kellett visszahúznom a kuplungot, aztán valamikor nem tudtam visszarakni kettesbe, mert egyszerűen nem volt ott a helyén a kettes. Aztán folyamatosan lemaradt a kuplungpedál, úgyhogy aztán inkább hagytam 3-asba és mentem 3-asba. Nem, baromi nagy ereje van, tehát megy mint az őrült, azzal nincsen baj, de így ezt a váltó, pedig az elején, amikor még bemelegítőkör ott annyira szép, pontosan, nagyon precízen jár, de vagy a kuplung, vagy valami ezt így nem tudja lekövetni, tehát hogy igazándiból ez egy ilyen körbe menős első kör volt, de ez nem volt az igazi. János, próbálkozzunk. Próbált kimenni a kuplungot,
legyél felkészülve, hogy lábbal kell visszahúzni a pedált. Az jó. Oda kötözöm gyors kötözővel. De lehet, hogy ha 3-asba hagyod, akkor kevesebbet vesztesz, és akkor körbe megy mindenhol. Igen, azt néztem, hogy az utolsó kigyorsításon 3-asból is elkapta. Úgy éppen, tehát úgy inkább be kell dobni 3-asba és ráállni a gázra, aztán akkor pont kihagyja, de hát ez már a második kör bedöntöttem így, mikor ott a hátsó részen egyáltalán nem tudtam 2-esbe visszaváltani, nem volt a helyén a 2-es. Azt láttuk meg az első körödben, mint hogyha az egyenesbe is lett volna valami irgalmatlan megakadás. Nem volt a helyén a 3-as, tehát ugye féltem, hogy 1-esben nehogy bemenjen, igen. És a 3-as meg egyszerűen nem volt ott. Aha. És akkor nem ez pedig így. Egyébként ahogy kinéz, ahogy áll az úton, amilyen egyébként tök jó, tehát nagyon rendben van. Nagyon jó, és jól is mozogna, hogyha tudtam volna azt a részét élvezni. Meg ereje is marha jó, tehát úgy nagyon oké az autó, itt mondom, itt a kuplunggal volt némi küzdelem. De hát, hogy igen, azért az érezhető a teljesítménye, hogy ez más, viszont tényleg szűk tartományba megy, de mint egy vadló. Tehát, hogy ez... Hát a Szalajtnál is hallottuk, hogy csattog, dörög, ezért minden volt. Komoly. És komolyat füstöl, tehát látszik, hogy kap üzemanyagot rendesen. Kapja a nyálat. Jó kis kocsi ez. Hát az a baj, lehet, hogy a rajtnál már úgy elmelegszik a kuplung, hogy ez gördülésből jó. Meg ez a furcsa, hogy itt a terhelésváltásoknál, hogy elmegy a váltó síkja. Ez nem az igazi. Az meg lehet, hogy egyébként mondjuk tartóbakok vagy bárminek lehet, azt jobban kéne ott merevíteni egy kicsit, és akkor bírná, mert így nehéz vele menni. Az ennek is még ennyi 100 év után is milyen jó a forma még mindig. Igen, nagyon. Talán ezt a Lexus lámpát tudnám róla lecserélni, mert igen, az nem nekem tetszik. Neked tetszik? Aha. Nekem az egy, ami nem, de hogy a gyári de én szerettem a Lexusokat. Igen. Ez mondjuk tény. Igen, egyébként olyan stílusos. Nagyon. Ugyanúgy 58 a tiéd is csak annyi lett, ami azért furcsa, mert azért 60 fölöttieket tudtatok ugrani már korábban is, tehát hogy nekem ez annyira nem tűnik jó rajtnak sajnos. Nem, hát szerintem ő próbált vigyázni a kuplungjára, és inkább de az eredménye meg ugyanaz, mint a tiéd centire. Hát csak hogy nem melegedett kuplung, és akkor most működik valamelyet. Néztem, hogy az egyik sikánba bemenetkor is már meg tudtál csúszni a hátuljával. Hogy ott dolgoztál benne a sikánban. Lehet, vagy az egy csak kicsit, úgy... de az úgy... Ja, az kellett. Az úgy nem volt. Próbált pontosabbat nem, igen. És harmadikba. 103 volt a tiéd. Ami egyébként azért... Igen, ami egyébként azért a múltkori forgatási értékekhez képest, amikor nem voltunk 100 fölött, ahhoz képest ez 103-105 az nem rossz. Meg azért hallani, hogy megy, kis mormog. Igen, a második körbe visszament. Megnézzük. Az első kör ideje 49,805 ezred másodperc, az összidő 1 perc 33,490 ezred másodperc. Hát érdekes, mert 2 körön ő nyer, de 1 körön meg te nyertél. Pedig pont az a kör volt, ami nem jó. Igen. Kapott 3 tizedet 1 körön, viszont ő nyert 2 körön. Ilyen meghalljuk, hogy ő mit küzdött vele.
Megint elég furcsa, mert hogy 2 körön te nyertél, de 1 körön még nem. Egy körön bőven kikaptál egy 3/10-del Csabitól, viszont a 2 kör már a tied. Mondjuk várjál, én a 2 körben voltam, amikor ott nem találtam, és ott bókláztam a váltóval ráadásul. Igen. És a rajt ahhoz képest, hogy te spórolósan rajtoltál, eredményileg pont ugyanaz lett 58. Igen, nem volt jó igazából. Nem mertem, ugye már a felvezető kör alatt lemaradt a kuplung, tehát nem mertem vele már igazából. Ez, amit a Csabi is mondott. Tehát, hogy már ott igazából húzgáltam vissza a kuplungot, hogy nem ezt elrajtolok, és akkor nem mertem nagyon éleset rajtolni. Ott is egyszer rápróbáltam a beugrásnál, az volt visszatolva, hogy rápróbáltam, hogy most hol fog. Tehát, hogy most mi lesz. Ott is úgy volt, hogy megálltam, és ott maradt a kuplung, és akkor felrugdostam, és utána megpróbáltam, hogy hol fog fogni. És utána első köröm az 3-asban volt végig. Igen, azt néztem. Pedig a tempók nem lettek volna rosszak, mert jobbak voltak, mint Csabi, de mégis úgy tűnik, hogy hiányzott azért a második. Itt egy csomó helyen annyira betorpant 3-asba, hogy akkor nem működött, és akkor rájöttem, hogy a sikánba, amíg bűvészkedek, addig visszatom valahogy húzogatni a kuplungot, meg a 2-es, és akkor az egyenesbe vesztek, és utána itt tudok végig 2-esbe jönni. De utána például a 3-as már nem tudtam elváltani újra. Azt láttuk, hogy úgy mentél át a célra. Beraktam, de megint nem maradt a kuplung. Tehát akkor kezdődött el, hogy húztam fel, és közben be... Tehát, hogy és ez a Sinternek a hibája, vagy meg van terhelve, nem tudni? Hát valahogy nem tudom. A kiemelő csapágy, de valahogy megszorul minden, és akkor nem... Nagyon furcsa, mert Sinterhez képest, amennyivel erővel le kell nyomni a pedált, nagyon-nagyon könnyű. Könnyű, igen. Sokkal erősebb rugó szokott lenni. És akkor most meg így néha nem marad, néha nem. Mondok eredményeket, egyébként 125 környéki, milyen érdekes, az egyik körben például 114, a másikban meg 125 a maximális sebesség, tehát ebből is látszik, hogy mennyire szenvedtek. Küzdöttünk, igen, 125 és 114, nagyon vicces. 1.30-as kanyar, az bőven megvan kanyargében, mindkettőtöknél. Úgyhogy az eredmények egyébként elég hasonlóak. De futóművel nagyon kellemes, nem? Igen. Sőt, még túlkormányozott is be kanyarbejáraton. Igen, tehát ha lenne hajtás alatt, akkor nagyon élvezetesen lehetne menni, csak így. 0.80-0.87 a két a gyorsulás meg a lassulás. Meg azt mondtam, hogy nekem az is furcsa, hogy így eltűnt a váltó síkja, tehát hogy nem volt a helyén a fokozat. Igen. 98. Valamit úgy megcsavarta, vagy én nem tudom, hogy mi történt, vagy maga a bovdem, vagy nem tudom mi. Ez volt a múlt, nekem azért tetszett alapvetően. Egyébként tök jó, tehát nincs dráma, csak nem tudtuk belőle kihozni azt amit tudna az autó. Igen. Reméljük, hogy azért majd a műsor második felében a Giulia tudni fogja azt, amit akarunk tőle, pici szünet és már is jövünk vissza. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Most, hogy visszatértünk a reklám után, János, hozzád fordulok, azért Giuliával mentünk már elég sokfélével is. Giuliával? Jó van, na semmi. Igen, Giuliával. És te kis Rómeó. Tényleg, egyébként Csabi néni, szerintem te ne szólaljál meg, jó? Nem, ő a Giulia. Jó, ezt megbeszélhetjük. Ugye, hogy ega? Minimum ega? Szóval, hogy mentünk már sokfélével, és azért a QV-val annó ráadásul nagyon... Kávéval, kedveském, vagy milyen? Ráadásul nagyon ütőképes időt mentünk. Annó emlékszem, hogy az hátsó kerekesből akár még volt olyan időszak, amikor a legjobb időnek is számított. Tehát összességében szerettük. Ez melyik változat? Mert nyilván gondolom nem még egy QV-t hozattál. Ugye, nagyon szomorú sztorim van hozzá. Na. Ez számunkra nagyon szomorú. Aki hozta a srác, mondta, hogy amikor mentünk itt a QV-val, akkor ő még itt volt, mint középiskolás, és ugye akkor lett ilyen álmai autója, hogy a Giulia QV, meg minden, majd ugye mostan jutott el oda így korba, hogy... És mi még mindig itt ülünk. Igen. Tehát egy kicsit már megöregedett az a műsor. Hát igazából tényleg egyébként pont ugye a forgatási nap elején beszéltük, hogy 2012-ben jöttünk először ilyet forgatni, ugye akkor még a Garázs című autós műsornak a betétje volt a lap timing, tehát hogy több mint 12 éve itt poptatjátok itt az aszfaltot. Visszatérve a Giuliára, szóval ő neki ugye akkor nagy szerelme lett, de hát természetesen a QV az egy elérhetetlen valami, viszont ugye tudott venni egy ilyen alap 2 liter turbót, ami a 200 lovas,
de mivel ugye ez kb. Ugyanaz, mint a Veloce, ezért gyakorlatilag a szoftverrel el tudták vinni 292 lóerőig. Úgyhogy, hát mert az 280 ugye a Veloce. Mondta azért a 200 után, tehát nem a 201. Nem, a blokk ugye ugyanaz, és a Veloce-ben ez 280 lovasra érkezett meg, tehát hogy optimalizálták, hívjuk így, de egyébként minden más elemében széria. Ugye az még egy jó sztori, kérdeztem tőle, hogy most per van-e benne, vagy nincs, ugye egy Q2 vagy nem, és mondta, hogy hát elvileg semmilyen papír nincs róla, és ez egy svájci autó, de hogy fánkozni lehet vele, meg ha gyorsulsz, 2 csíkot húz, mondom, akkor... Úgyhogy valószínűleg a svájci autókban eleve benne volt a... NKH. Igen. 2-t húz, hát akkor Figyelj, lehet, hogy van. nem, hát ugye ez is, hogy piaconként másképp szállították, tehát most lehet ez egy olyan helyről származik, ahol ez alapban benne volt, és ott nem is feszültek ki rá, hogy ez most... Fel kell menjen a hegyre télen. Olyan gyönyörű, már maga a felni egy bűre, meg nézd meg minden, milyen szép meg a forma, formája tehát van, hogy ez egy csodálatos. És ugye a másik, ami nagyon szép gesztus tőle, hogy a sportkontakt 7 van rajta, és 1500 km-t futott, most vette újonnan, és csak bekoptatta. Azzal húzta a 2 csíkot. Tudta, hogy jön ide? Igen. Hát, már gyerekkorában, oviban. Már gimnazistaként. János, te nyertél 2 körön, úgyhogy te döntesz, hogy kimelegíti a menjen Giuliát. a fázós. Csabi néni, tessék menni! Biztos vagyok benne, hogy a laptiming nézőknek az Alfa Giuliát már nem kell bemutatnom. Többféle motorral futott már a Kakucsringen is, de a csúcs QV-vel már mentünk Kakucson és Balatonon is. A kiváló vezetési élményről híres modellt a fiúk mindig is kedvelték, ezért nem tiltakoztunk, amikor ismét el akartak nekünk hozni egy kicsit magyar szinten tuningolt benzines példányt. A hátsó kerekes 2 literes turbós Giulia szériában 200 lóerőt tudott, de a tulaj egy jobb chip tuninggal elérte az erősebb Veloce szintjét, sőt, kicsit talán át is ugrotta azt. Az autó most 292 lóerőt és 460 Nm tud, ami hátsó keréken már biztosan jó alapot ad a szórakozásra. A 8 fokozatú automata váltóval szerelt autón egyébként minden más széria, így érdekes kombinációt hozhat majd a tuning motor a széria futóművel. Szerencsére a Giulia futóműve már alapban is egészen jó, ráadásul az 1450 kg-os tömeg is jól fog jönni a kanyarokban. De vajon mit tud a korábbi Giuliákhoz képest? Azért kisüthetne a nap egy kicsit. Nem tudom, kiintézte az időjárás, de szeretnék reklamálni. Azt észrevetted, hogy közben elrajtolt? Bocsánat, nem eredményeket nézek, jelentsél, mi történik. Elrajtolt. És? Hogy megy, hogy mozog? Nagyon. Nagyon mozog. Hát azért nem úgy robban, mint a Mazda egyenesbe, de szerintem viszont sejmesebben kanyarodik. Itt jön mindjárt. De egyébként nem, figyelj, lehet ám, hogy néma Bob, mert Max nem hallott, nézd meg azért a tempó az jó. Az nem, hogy nem rossz, kicsit tolja az elejét. De hogy amúgy meg dűlöngél is. Átmeneti 108, tehát ennyit mennyivel lassabb, mint a Mazda. 6-tal megy saját magánál gyorsabban, nálad meg 3-mal. Tehát, hogy azért gyors az. Ezt kerestem, Veloce Q4 48-9-28, mert tudtam, hogy volt valami hasonló. Ezt akartam megkeresni. Figyelj, szeretnék én olyan autót, ami ilyen gyorsan megy itt. Ja? És ilyen sleeper formátú. Itt a lehetőség, alkudj rá. Ha neki ekkora szerelem volt, picit félek tőle, hogy nem olyan örömmel válna meg tőle. Beszélj az alfás. Az első kör ideje 47,526 ezred másodperc, az összidő 1 perc 30,133 ezred másodperc. Azért az nem rossz ám. Igen. Sőt, az nagyon jó konkrétan. C63 AMG 2 körön, meg CLS AMG
M240i, RCF Track Edition, RS3 Sedan, Formentor, VZ5 Apt, ezeket mind megverik. Az egy nagyon jó idő. Yaris GR1 körön, CLA 35 AMG, Alpine GT, M440i, M4 Cabrio, konkrétan Puska, ugye az a 2-vel ezelőtti M4 Cabrio előtt van pont. Ez egy nagyon jó idő. Igen? Aha. Volt nálunk Veloce. Volt már jobb idő. Na, olyan, mint a kiülne a ház elé, nem? Igen. Rendesen a padra, betakargatja magát, és akkor megnézi, hogy a faluban minden rendben van-e. Csabi bácsinak gyűjtsünk valami meleg ruházatra. Igen, Csabának küldjetek ilyen meleg takarókat, mert ez kell ide. Szóval, hogy volt nálunk Veloce Q4, annál 1,3 másodperccel mentél gyorsabban egy körön, ami azért nagyon-nagyon komoly eredmény. Puska M4 Cabriójánál van 3/100-addal gyorsabb, tehát hogy azért a 2-vel ezelőtti M4 Cabriót verte meg, de a környékén CLA 35 AMG, Yaris GR-ek, M440i, Alpine GT, szóval, hogy bizony. Érdekes. Sőt, a C43 AMG-nek, amikor azzal ugye kétszer is mentünk, igen, és másodikra bebizonyosodott az automatával, jobb, annál is gyorsabb 5/100-addal. Automatával mentem most is, nem váltogattam. Érdekesen lágy az autó egyébként, nagyon lágy, jó a tapadás, tehát hogy az teljesen rendben van, de nagyokat billen az autó kanyarba is, fékezésnél, és nincs benne sper. De olyan kellemes ritmust végig lehet vinni mindenhol. Azt néztük, hogy ilyen sleeper módon csöndbe teszi a dolgát, de azt azért gyorsan teszi, mert például az átmenet itt 108 volt. Igen, ott azért figyelj, mert ott a rázókő, a baloldali azért az egy picit úgy kimozdította. Tehát ugye, hogy ott még gyorsítottam, és ott kimozdította, ott utána kellett kicsit korrigálni. De olyan nagyon-nagyon kellemesen megy, de alapvetően lágy az autó. Tehát, hogy ennél még egy picit olyan feszesebbet el tudnék képzelni. De jó élmény vele menni. Jó volt a tapadás. Igen. Tényleg nagyon, nekem nagyon tetszik az idő. Jaj. Valahogy olyan könnyednek érződik. A Giulia QV tudott 46.656-ot, ez pedig 47.526, tehát hogy konkrétan 9/10-del veri meg a csúcsváltozat. Azért az nem rossz. Hát azért mondom, tehát amire fel van húzva, ugye az olyan verzióját megveri 1.3-mal. Hát azért az nagyon kemény. Az nagyon kemény. De az nem összkerek, az is hátsó kerekes volt? Az összkerekes volt. Igen. Ami megint egy kérdés, mert hogy a rajtban biztos, hogy akkor ez veszít, de lehet, hogy menet közben meg ide akár most az ideálisabb, hogy hátsó. Olyan nagyon könnyűnek érződik az autó, olyan szépen jön, megy, itt azt láttam mindenki gyorsításodnál, egy picit, mintha már az elejét megtologatná. Nem. Nem? Nem. Tök jó. Nagyon jobb be lehet engedni. Oké, jó a tapadás most ezzel a gumival, tehát hogy valószínűleg ez az új gumi, ez azért nem válik a hátrányára. Hát azt mindig is elmondjuk, hogy az egy nagyon nagy lényeg ennek a sztorinak. Igen. És az is látszik, hogy nem is feltétlenül azon múlik, hogy melyik márka, melyik modellje, hanem az, hogy hány kilométeres, milyen, nyilván a márka is számít, de... Múltkor mi az a Black Star, vagy Black Hawk, vagy Black valami? Royal Black, Royal már valami, az is, ez a Puntón, hát nagyon szenzációs volt. Igen. Na mindegy, de nagyon kellemes volt. Azzal együtt, hogy mondom, az a benyomás, hogy olyan nagyon lágy az autó futóműve, ami ezeken az utakon még jó is talán. Egyébként, ha végig gondolod, ugye ez a belépő változat volt korábban, tehát logikus, hogy egyébként ez egy lágyabb autó. Miért legyen ez kőkemény? Igen. És nem érzed a teljesítményt se rajta, tehát nem az, hogy kitépi a kezedből, meg úristen keresztbe akar menni, hát pont, hogy nyomtam neki, hogy mozduljon meg, nem mozdul meg. Egész jó a váltási idő, azt néztem. Igen, jól működik a váltója, nagyon kis pöpec. Meglepő. Tök jó. Ez egy nagyon jól eltalált kocsi, egyáltalán nem értem, hogy miért nem lehet ezt tovább gyártani. 67, hiszem a tiéd 68 volt.
úgy elindul. Igen. Elindul, látszik. És mondom, itt is, amikor majd jön, majd nézd meg, hogy sleeper, tehát nem hallod, nem látod, csak olyan marha gyorsan eltűnik. De látod, milyen nagy karosszéria mozgások vannak? Igen. És az ívbelső füstöl. Igen. 105, neked 108 volt az átmeneti. Jobban jötték ki a kanyarból. Nagyon jó, ezek nagyon jó alfák még. Nagyon jó kocsik. Mindig, mikor látom, hogy itt megy nálunk, és így kiderül, hogy milyen jó, mindig megdobban a szívem, hogy igen. Egyet el kéne rakni, de... Hát, sok mindent el kéne rakni. Annyi mindent el kéne rakni, igen, ez a szomorú. Kíváncsi vagyok. Ugyanúgy most nem látom benne az időeredményt, mint ahogy itt ilyetbe se láttam, de... De úgy halad, úgy szép csöndbe, igen. Úgy teszi a dolgát. Első kör ideje 48,341 másodperc. 8 idő 1 perc, 31,313 másodperc. János, kikaptál 8 tizeddel, amit őszintén szóval én nem láttam bele, de kíváncsi vagyok, hogy mit mondasz, meg milyen volt a kör. Mert ugyanolyan szép csöndesen tette a dolgát, de a tiéd már egy 48-3-as idő, azért az a 47-5-höz képest egy markáns különbség. Én próbáltam manuálissal menni. És, ez a Mercinésbe bizonyosodott, hogy nem működik. Tök furcsa, mert először működött, de utána egyszer-kétszer beletorpan, és ilyen furcsa, mert direkt beleváltottam hamarabb, és akkor is megtorpan. Aha. Tehát olyan, mintha váltásnál várna egyet, hogy ne annyira csessze szét, vagy nem tudom. Úgyhogy azt éreztem, hogy így nem az igazi, de mondom, hát akkor már úgy hagyom, hogy akkor mennyivel lesz lassabb. Ennyire nem gondoltam, hogy ennyivel lassabb, azt gondoltam, hogy ennél azért jobb lesz a helyzet. Az, hogy nincs benne sper, azt most már nálad szemmel láthatóan is észrevettük, mert gyönyörű kék füstöket láttunk belsőknek. Én nyomtam neki, mondom, hadd szóljon. Egyébként viszonylag hamar visszatapad, tehát hogy nem az az elmebeteg. És ami nagyon tetszett, hogy hiába tuningolt motor, hogy megmaradt ez a szép karaktere, hogy nem egy tartományban iszonyatosan húz, hanem én tök jól dolgozik. Nézegettem a telemetriátokat, ilyen 124-125 km/h maximális sebességek vannak, és az a különbség, hogy Jani viszont csak 120 és 122, tehát alapvetően tempóban egy picit lassabb vagy, kanyar G-erőben az 1.37 az jó, látszik, hogy rángatja János az autót, mintha muszáj lenne, 35 van Csabinál is, és 1.44, tehát akkor a Csabi első körében realizálódik a legnagyobb maximális kanyar G-erőnk, ami 1.44, ami egyébként mióta megvan az új telemetria, talán ez az egyik legnagyobb elég érték. magas, azért mondtam, hogy jó a tapadás. Igen. Most. És 1.09-es fékerőt is tudunk realizálni, úgyhogy eléggé izgalmas eredmények, egy 18 is van Régningben. Tehát tök izgalmas telemetria értékek vannak, ami ahhoz képest, hogy az utcai autóról beszélünk. Se nem szemiszlik, se nem semmi. Igen, hogy olyan kis kimagaslónak tűnik. Hát ezen a hőmérsékleten ez a gumi még jól teljesít. Igen. Ha melegebb lenne, akkor lehet, hogy már elmelegedhetne, de most így 14 fok van, csak így mondom. 14,2 egész pontos. Hát ilyen átlagos május végig. Egy csodálatos májusi végig. 19,3. Igen. Az érdekes, hogy akkor tempóban az egy 2-3 km/h le voltál maradva. Nyilván hát ez akkor a váltási beleváltásnál igen, ilyen lassú. Izgalmas. Gratulálunk, Csabi, és egyébként a 47.5-höz meg gratulálunk a tulajnak innen. Nektek pedig nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok ma is velünk. Tartsatok majd így jövő héten, és akkor is természetesen lesz laptiming, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok. És ha most álmodoztok egy autóról, hogy mi lesz majd 15 év múlva, hozzátok majd. Csabi néni megmondta az okosságot, jövő héten találkozunk, sziasztok! A következő adásban lesz velünk egy nagyon meglepő autó, amit Magyarországon szerintem nem is nagyon lehet kapni, ez pedig nem más, mint egy Brabus Smart #1. Az ellene lévő autónk pedig egy olyan, amit lehet kapni, ez pedig egy BMW M235, egy benzines változattal, ez vár benneteket a jövő héten. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo, az út, ami összeköt.
Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.